Rom, sziasztok! Szeretnénk bemutatni egy Survivor videót. Szeretnénk bemutatni egy Survivor videót, amiben Fuck-Off 9 és Zombika 16, vagyis én vagyunk. Egy fél HP maradt, úristen! Azért Hát most láthattátok elsőnek ezt a kis zombi itt, ami erősebb, mint a nagyobb zombi. Nekem is lement egy kicsit az életem. Hát most kalandozunk egy kicsit. az éjszakában. Az éjszakában. Az éjszakában én meg pár haver. Tegyük hozzá, hogy ez a Minecraftnak az 1.6.2-es verziója. Igen. Ja, aki nem tudná, aki olyan, hogy nem Na, tudja. és most akkor... Gyertek, Bocs! basszus! Ezek most valahogy nagyon erősek lettek amúgy. Bence, Szerintem én ütöttelek vagyok. Bence, indíts el egy Eye of the Tiger Hulk videót. Hát az miért? Hát, hogy legyen menete a... De én is veszem, de mindegy. Én vagyok. Egyedül én vagyok ruhában, mert én egy ilyen kis félős faszkalap vagyok. Na mindegy, akkor figyeljetek, védjetek engem, fiúk. Pont, hogy szét fogunk ütni. Nem tudná, aki olyan, hogy nem Na, tudja. és most akkor... Gyertek, Bocs! basszus! Ezek most valahogy nagyon erősek lettek amúgy. Bence, most... Szerintem én ütöttelek vagyok. Bence, indíts el egy Eye of the Tiger Hulk videót. Hát az miért? Hát, hogy legyen menete a... De én is veszem, de mindegy. Én vagyok. Egyedül én vagyok ruhában, mert én egy ilyen kis félős faszkalap vagyok. Na mindegy, akkor figyeljetek, védjetek engem, fiúk. Pont, hogy szét fogunk ütni. De jó, egy zombi. Öljük meg. De jó. De jó. És most figyeljetek. Zombi, ne légy már amatőr. Azt nézd már! Slime-ok. Hol slime-ok? És kaptam 2 slime jót. De Ajaj. jó. Kreatív Creeper. vagyunk, ezért örülünk nekik. Creeper. Hogy lehet ekkora... Mi? Hóből abból basszus. Szia, Creeper. Hát, Szia, Creeper. És kezdődik a dal. Elvetted a creeperem! Az az én creeperem volt. volt. Hát nézd már, ezeket itt. De kis mosolygósak. Hol Csomag. vagytok? Okay. Többi Megy a videóban zene. bemutatjuk, hogyha minden igaz, hogy mutassuk be, hogy építsük majd a csapdákat az éhez, hogy végigvigyük majd a térj haza videónkat. Tudod, Dávid? Ja, igen. Na, vegyük De fel. jó, egy Enderman, megölöm az Enderment. Nem ölöm meg! Csak az enyém. Basszus, én téged ütlek. Hát nézd már. Jó, az volt, Enderman. volt, kell belagoltam. Enyém! Kéne húsít. Jaj, Sziasztok. Sziasztok, zombi. Én nem adsz húsit ilyenkor, mi? Okos vagy. mint a tök. Enyhes vagyok. Basszus. Gratulál. Most csak azért voltam GM1-be, hogy adoljak be magamnak cuccot, mert mint láthattátok, megölt ez a nyomvadék Reaper, úgyhogy most indul. Indul a Minecraft láb, tudod, Dávid? Ja. Hozom a csomatókést. Levágom az összes creepert. Kurva jó lesz ez a videó. What a slime! Juhu! Enyém lesz! Megöllek tomatókéssel, Geci. Én meg egy karda. Basszus, ez mi volt? Megütöttél már megint. Hát bocsánatot kérek. Miért tesz meg mindig? Hát nem én vagyok. Á, Ez nem, csak nem. félreértés. Legközelebb majd kiszedem a PvP-t. Persze, persze. Hát gratulálok. Itt a slime-ok. Itt vannak a slime-ok, és kész. Hé, nézd ma itt egy korn. De jó itt. Ó, itt egy Sziasztok, skeleton bácsinél! Jó van, Dávid, majdnem megöltelek amúgy. Bocs. Ó, mennyi slime Reaper vagyunk! támadás. Gyertek, slime-ok! Ó, basszus! Nem csak De jó, nem fertőzött még a rothadt hús. Hús lime. Miért nem dobom fel ez a nyomvadék Reaper?
Gyere, slime, leíjallak! Mi az, hogy leíjallak? Jó beszéled a magyartól. Ki? Nem! Tessék, hogy 3 creeper van rajtam, meg egy zombi. De jó, egy creeper. Ah, és felrobbant. Még felrobbant a creeper. Nálad is? Ja. Nagyon van. Nézd, na ott egy csontos. Egy csontkollekció. Ha beviszem az iskolába. Kapunk ne egy üssél biológiára már. egy 5-ös. Szevasz. Szia, creeper. Csont. De jó, adott vasat a izé, a zombi. Az jó? Nagyon vagány. Sokra megyek vele. Ja. Na most együnk egy kis rothatúst. Ősén megfertőzöttem. Egy zombi. Belaggaltam. Ahogy izé pont jó, mert 10 perc és azt hiszem egy éjszaka. Bocs, zombi, megütöttelek, hogy Bence. Engem ütöttél meg. Akkor bocsi. Nem butjátok még. De Nézd már zombi. miért lőttél le? Ki? Ezt nézd már egy kút. Te! Semmi Ja, gond hogy? nem volt, hogy ezt lelőttél. Nem tudtam, kit találtam el. Nézzétek, már találtam egy kutat. Dick tényleg. Még tényleg. Essél vele. Ez így bele te. Ágyím lesz! A kenyér! Hát a kenyérért is harcolni kell. Yes. Ó, itt a kicsi zombi, ez a legutálatosabb. Hogy utálom ezt én? Ti is utáljátok? Oké, ti is utáljátok. Igen, mi is utáljuk a kicsi zombit. Nem neked beszéltem. Hanem a Nekem most nem beszélhetsz. Hát beszélhetek, de nem neked beszélek. Jó van. Nem Egy- igaz, hogy tölti fel a videót és langolok miatta. Hát, igen. Ez a baj veled. Mivel nem? Hát a izével. Rossz a géped. Nagyon rossz a gépen. Jó. Megnézném, hogy neked hogy futna, hogyha futtatnál Megöllek az asszonyok. tomatókéssel. Tomatókéssel 3 zombit kéne írnom, de már meg is van mindjárt. Úristen, jön fel a nap. Kéne csinálni egy téli kalandot. Ez mennyire értelmes már, hogy sivatag mellett havastály. Ja, az nem vagány. Fenyőfákkal. Szia, zombi. A kaktusz mellett van egy tenyérfa, az vagány. Bocs, De miért úristen. engem? Ha mi jössz szerint, he? Hú, zombi, engem. megölnek még. Éjszaka van. Hajnalodik már. Ez az, hogy gecis hal. Már megint majdnem megütöttelek. Nem baj az. De jó. Az enyém, hogy enyém legyen. Ezt a csontkollekciót megütöm. Tűz, csomó kontkollekciót. Tik megölnek. Zombi, ne tétézz már rám mindig. De hogy most ruhával megöltek, azért azt... Ja, hogy megölted. Azt hittem, hogy ölted. Nem, azt mondtam úgy, hogy Dick megölnek. De nem sikerült nekik. Pedig megmerényeltek. De már. Valaki az előbb meghal, mert itt volt cucc. Öcsém meghalnak a zombi. Jó szar. Tök szar. Na, Szia, csontkollekció, még aztán azért... a vége, nem? Hát, ja. Na, hogy gyertek. Csöztök everybody. Nincs úgy Viszlát. elköszöntés nélkül. Ez volt az éjszakai kalandos Ez volt az videó. éjszakai kalandok 1. Majd előbb mondtam következik el. a folytatása. Majd a téli kalandok 2. Aha. Na, sziasztok, Jó van, tényleg everybody. abból még nem is volt. Everybody dance now. Na, Sziasztok! köszönöm.